Rejtélyes és szépséges tündehölgyek, hobbitfogadó és kíméletlen fantasy harc 5. alkalommal rendezte meg a Magyar Tolkien Társaság az író 115. születésnapján a Gyűrűk ura rajongóinak találkozóját. A rendhagyó rajongói klub egésznapos programjainak az idei évben az Alternatív Közgazdasági Gimnázium épülete adott helyet. Ezen a földön élt egy szegény asszony, Morven, vele csecsemő leánya, Nienor. Tünde, törp, hobbit és dúnadán étkek, különleges italok. A hobbit fogadóban az étel és italfogyasztás megyéhez méltó fesztelen hangulatát a Silmarillok történeteiről szóló bábelőadások fokozták. Jöttek, láttak, ettek és énekeltek. A Magyar Tolkien Társaság évek óta pártolja az író által megálmodott mítoszokhoz kapcsolódó adaptációk létrejöttét. Az este folyamán a színházteremben az elmúlt év legjobb színpadi produkcióit mutatták be. Az eddigi rendezvények közül volt, amelyiken 5000 fölött volt a látogatók létszáma, de ez még abban az időben volt, amikor a filmek futottak a mozikban. Most valahol 500 és 1000 fő közé várjuk a létszámot. A piac téren nem csak a legújabb magyarul megjelent Tolkien könyveket, de különféle szerep, kártya és társasjátékokat, sőt a Gyűrűk ura sorozatban szereplő tünde, törp és emberi fegyvereket is vásárolhattak a látogatók. Összpontosítás és figyelem. Középfölde térképének óriás puzzle változata az elszántabbaknak akár egésznapos elfoglaltságot is jelentett. A játékbarlangban a Gyűrűk ura filmhez és a Tolkien művekhez kapcsolódó játékokat ismerhették meg az érdeklődők. Nincs korhatár, gyakorlatilag 3-4 éves kortól szerintem ezeket lehet játszani. Végső korhatár nincs természetesen, a varázslók amúgy is 200-300 évet élnek. Tündérfül készítés a játszóházban. A szépek népének jellegzetességét, a hegyes fület akár a legkisebbek is elkészíthették maguknak. Kik a kedvenceid például az orkok? A kézműves kuckóban készülő Númenor mezőit idéző virágalkotások hitelességét a Magyar Tolkien Társaság szakértőinek útmutatásai és az előre elkészített minták garantálták. És hogy mi az, ami igazán vonzó lehet a tolkieni világban egy mai ember számára? A Tolkienban minden benne van, ami egy ember életébe, akkor is, hogyha mondjuk nem orkokkal találkozunk, vagy tündékkel, meg az is benne van, amit szeretnénk látni az életünkben, de nincs. A szervezők abban reménykednek, az idei rendhagyó Tolkien születésnap is hozzájárult ahhoz, még többen vegyék kezükbe és forgassák a mítoszteremtő nyelvész már magyarul is megjelent könyvét.